Ma büszke a szívem, hogy magyar vagyok, izzik a lelkem és szemem ragyog. Ma minden levél, minden ár, egy szó csuttog, Magyarország, ne csak dísz legyen a kokárdra, légy te is büszke hazádra. Szívünkben hevesen dobognak harcos hősök. Lelkünkben még ma is éltek márciusi hősök. Március 15-én a magyar emberek kokárdát tűznek a ruhájukra, és az épületeken is magyar zászlót lenget a szél. Minden településen megemlékeznek az 1848-as forradalom és szabadságharc kiemelkedő hőseiről. Megkoszorúzzák a 48-as emlékműveket, szobrokat. De mit is ünneplünk ilyenkor? 1848 tavaszán Európa több országában forradalom tört ki. 170 évvel ezelőtt, március 14-én este eljutott Pestre is a bécsi forradalom híre. Ez arra buzdította a magyar fiatalokat, hogy nyilvánosságra hozzák a 12 pontban megfogalmazott követeléseiket, és harcoljanak azok valóra váltásáért. A forradalom híveinek törzseje a Pilmax kávéház volt. Március 15-én a Pilmax költeményen élünk Petőfi Sándorral, Jókai Morral és Vasvári Pállal elhatározták, hogy maguk hívják ki a sajtószabadságot. Ez így nem mehet tovább! Vesszen a cenzúra! Kövessetek! Addig ugyanis csak a Bécsi udvar jóváhagyásával jelenhetett meg bármilyen magyar nyelvű írás. Vérkéhez tájában egy csoport fiatalember lépett ki Pilmax kávéházból, és indult siettős, rendezetlen menetben a közeli egyetem felé. Arcukba havas esőt vert a szél. Hányan voltak? 40-en? 80-an? Nem tudjuk pontosan. Annyi biztos, hogy kevesen. Elenyésző szám a 100 000-es városban. Lucskas utcán gyalogat a kis csoport. Kitért útjukban a lovasszekér. Nem kiabáltak, nem énekeltek, még ütemre sem léptek. Mégis itt is, ott is lelépett valaki a járdának, és csatlakozott a menethez. Elől nyurga barna arcú fiatalember haladt, Petőfi. Mentek, hogy maguk mellé állítsák az egyetemistákat. Talpra állítsák a pesti nép ezreit. Az egyetemek fiataljai mind csatlakoztak a menethez. Landerer nyomdájához már közel 2000-en érkeztek, hogy cenzúra nélkül nyomtassák ki a magyar nép követeléseit. Az Irényi József által megfogalmazott 12 pontot, valamint Petőfi lelkesítő költeményét, a nemzeti dalt. Mit kíván a magyar nemzet? Legyen béke, szabadság és igazság. Kívánjuk a sajtó szabadságát, cenzúra eltörlését. Felelős minisztériumot Budapesten. Évenkénti országgyűlést Pesten. Törvény előtti egyenlőséget polgári és vallási tekintetben. Nemzeti alsereg. Közös teherviselés. Úrbéri viszonyok megszüntetése. Esküdtszék képviselet egyenlőség alapján. Nemzeti bank. A katonaság esküdjék meg az alkotmányra, magyar katonáinkat ne vigyék külföldre, a külföldieket vigyék el tőlünk. A politikai státuszfoglyok szabadon bocsátását. Uniót! Délután 3-ra gyűlést hirdettek a múzeum terére, s a tömeg eloszlott, hogy szétvigye a városba a sajtó felszabadulásának hírét és a forradalmi nyomtatványt. Délutánra csaknem 10 000 ember gyűlt össze a múzeum terére. Ott állt a múzeum lépcsőin Petőfi, Vasvári, Irinyi mellett Nyári is. A beszédeket, szónoklatokat rivalgó lelkesedés fogadta. A mondat szerint a múzeum lépcsőin Petőfi elszavalta a nemzeti dalt. Talpra magyar! Híja haza! Itt az idő, most vagy soha! Rabok legyünk, vagy szabadok? Ez a kérdés! Válasszatok! A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk! Rabok voltunk mostanáig. Kárhozottak ősapáink, kik szabadon éltek, haltak. Szolgaföldben nem nyughatnak. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk! Sehonnai bitangember, kimostak el, halni nem mer, kinek drágább rongy élete, mint a haza becsülete. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk! Fényesebb a lánc nál akar, jobban ékesíti akart. És mi
Öreg is láncot hordunk, ide veled régi kardunk. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyar név megint szép lesz, méltó régi nagy híréhez. Mit rákentek a századok, lemossuk a gyalázatot. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Hol sírjaink borulnak, unokáink leborulnak, és áldó imádság mellett mondják el szebb neveinket. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A forradalmi menet következő állomása a pesti városháza volt, ahol 15 000 ember gyűlt össze. Aláírták a 12 pontot. Majd teljesült a Budára zömlő tömeg kívánsága. Táncsics börtönének ajtaja megnyílt. A nép diadalmenetben hozta Táncsics Mihályt, a szegény parasztság érdekeinek képviselőjét. Este díszelőadásra hívták az érdeklődőket a Nemzeti Színházba, ahol Katona József Bán című darabját adták elő a színészek. A bécsi udvar nem fogadta el a magyarok követeléseit, ezért megkezdődött a szabadságharc a győzelem elérése érdekében. Kossuth Lajos 1848 őszén toborzó körútra indult, hogy fegyverbe hívja az országot. Sok-sok magyar elindult, beállt huszárnak Kossuth Lajos kérésére. Huszár gyerek, szereti a táncot, az oldalán csörgeti a kardot. Ha csörgeti, ha csörgesse, pengjen sarkantyúja. Kossuth Lajos felfuntja a muzsikát a tója. Falu végén szépen muzsikálnak, oda hívnak engemet is magyar katonának. Be is állok a verkunkba, ha már verkunkbálnak. Elmegyek a pajtásimmal, vitéz katonának. Szép a huszár felül a lovára, aranymente a hátára, kard az oldalára. Virágcsokor a csákóján, úgy megy a csatába. Ne sírj, rózsám, megtérek még a szabad hazámban. Ünnepségünk végéhez értünk. Köszönjük szépen a figyelmet!